Na szerbusztok, üdvözöllek titeket innen a keleti pályaudvarról. Mai nap már sokkal szebb időnk van, hiszen nem esik az eső is, nincsen köd, és kisütött a nap. Bár igaz szeles, de azért kibírható. Végre visszakaptunk egy kicsikét az őszből is, és mögöttem láthattok egy lekordonozott teret. Ezt lehet, hogy már korábban bemutattam egy videóban, viszont én még a mai napig szörnyűködök, hogy itt amikor megcsinálták a 4-es metrót, akkor csináltak ilyen közösségi teret, ami az idő során leromlott, és ez volt a megoldás, hogy kordonnal elzárjuk, nem pedig az, hogy felújítjuk. Hát nagyon szomorú, hogy itt tartunk Magyarországon, hogy bármi jó dolgot megcsinálunk, és aztán hagyjuk lerohadni. Úgyhogy ez nagyon jellemző itt, főleg Budapesten. És a mai videóban nem is ezzel fogom foglalkozni, hanem a déli körvasúttal, hogy megpróbálunk majd felszállni egy pécsi Intercityre, és reméljük, hogy nem pakolnak le minket, és onnan majd megvizslatjuk, hogy mi történt, hiszen a déli körvasút projekt is hatalmas ütemben épül, valamint a Zugló városközpont, és amit kevesen sejtenek, és amikor legutóbb ott jártam, akkor még nem volt kész, hogy itt a Rákospataknál csinálnak egy buszmegállót, az pedig nem lesz más, mint a 110 és a 112-es autóbusznak a megállóhelye. Ezt buszból le is filmeztem, nem akartam leszállni, hiszen akkor nem értem volna el a vonatomat. Valamint egy érdekesség, hogy most már a vadonatújonnan kialakított buszsávon haladtunk, mert ugye most a régi Csömöri utat csinálják, úgyhogy erről is hoztam nektek egy 1 perces felvételt. Tartsatok velem, izgalmas lesz a videó, ezt bevágom, és aztán kezdjünk. Sopron Intercity, ami késve fog indulni, hiszen 15 helyett 25-kor csak 10 perc késéssel késve jött be, és hát megkérdeztem a kalauzt, azért biztonság kedvéért a Vármegye bérlettel igénybe vehető Kelenföldig, úgyhogy nincsen ebből sem probléma. Azt mondtam, hogy Kelenföldig nyugodtan még le is ülhetek, ha akarok, úgyhogy én nem akarok, mert tudjátok, hogy az ablakból szeretek filmezni, innen a végéről fogjuk megnézni. Egyébként ezzel a szép kis Taurusszal a Wagner Wilhelm Richarddal érkezett be. Ez egyébként ÖBB-s eredetileg, vagy legalábbis ők használják ezt a piros színt, de ő pont gyeseves, látjátok, hogy rajta van matrica. Egyébként ilyen fülkés kocsik közlekednek, és itt vagyunk az első osztályon, ahol nem tartózkodhatnánk. De hát ugye mivel nem ülök le, meg nem lépek be ott az ajtón, ezért az ajtónál simán nem szól érte a kalauz, azt mondta, hogy egész nyugodtan. Na, itt hagyjuk szépen a kis Tauruszt, ő húzta be Sopron felől, és most másik gép húz minket. Nem látom, hogy mi állt rá éppen, de most menesztették a vonatot. Szépen kihaladunk itt a KISZ, illetve a pécsi IC között, 12-es vágányról, és hát ezt a részét nem fogom filmezni, hiszen semmi értelme. Majd a déli körvasutat. Miközben elhagyjuk keleti pályaudvart, itt vagyunk a kijáratnál. Azért gondoltam, hogy most fordítva veszem föl, hiszen mindig Kelenföldtől keletig jöttem, és nagyon sokszor kitakarta egy másik gép az építkezést, ami ugye leginkább a Rákóczi híd, illetve az 1-es villamos vonalához közelebb esik, hiszen ott történik a legtöbb bővítés, illetve a legtöbb felújítás. Ezért is döntöttem így, hogy most menjünk keletitől inkább Kelenföld felé, és reméljük, hogy így sokkal többet fogunk látni, mint a másik irányból. Úgyhogy
átjövünk a 100 lábú híd alatt, ami most már nem 100 lábú, de még ugye mindig ez a neve, és szépen haladunk. Na, amit nem láttatok, mert későn kaptam elő a kamerát, hogy használták ezt a vadonatúj vágányt, méghozzá sűsápi S60-as, úgyhogy használatban van, és elnézést a korábbi kijelentéseim szerint, hogy nem használható, mert egyébként nagyon jól kihasználják. Már térünk is le itt a 80-al vasútvonalról, és megyünk át szépen Ferencváros felé. Most hagytuk el Ferencvárost, és közeledünk a déli összekötő vasúti hídhoz. És itt lesznek majd az érdekességek, láthatjátok a bővítéseket. Itt vannak már a hídfő, betonhídfő, folyamatosan fúrnak, meg bővítenek. És mindjárt fölérünk a hídra, és a középső vágányon fogunk haladni. Itt lesz majd valamikor a közvágóhíd vasútállomás. Látjátok, így meg van támasztva a zajvédő falakkal, és itt van az elvágott vágány, ami nincs bekötve sehová. Szépen följövünk ide a hídra, középen. Az elég jó a pálya, meg kell vallani. És most nem fogok vágni, hogy direkt lássátok a teljes felújítást. Látjátok, itt is van a bővítés. Aha. És mindjárt itt lesz Nádorkert vasútállomás valahol. Pontosan ezen a szent helyen, ahol most áthaladunk. Látjátok a földtúrási munkálatokat, háttérben a MOL Campus tornyát, és itt lesz majd az a új híd, amit nemrég emeltek be. Mindjárt mellettünk balra, itt pontosan. Próbáltam lőni egy fotót, hát nem tudom, hogy sikerül, de csinálunk majd többet is. És itt is zajlik a bővítési munkát, látjátok balra, már nagyon szépen halad a falnak az építése. Kibővítés. Itt balra terjeszkedünk majd. Már építik is a hídfőket. És majd itt is lesz új híd szerkezet. Hát, nagyon szépen halad a munkálat. Ez 3 éven belül elméletileg kész kell, hogy legyen. Kíváncsiak leszünk, azért azt látjuk, hogy nagyon szép ütemben halad a munka, hiszen akkor itt voltunk egy hónappal ezelőtt, október 18-án néztük meg, akkor még ennyire előre haladott állapotban nem volt, de ahhoz képest nagyon sokat haladtak a munkákkal. Elképesztő, és én ezért is dokumentálom hónapról hónapra, hiszen én már amikor szóba került, amikor még az első kapavágás sem történt meg, akkor szívügyemnek tekintettem ezt a bővítést, hiszen ez tényleg egy olyan színvonalat fog majd képviselni, mint bármelyik európai nagyvárosnak, Bécsnek vagy Prágának a vasúti bővítései. És igen, most már ideje lenne a 21. századba belépnünk, és a vasútra fektetni nagyobb hangsúlyt. És itt hoppá, itt már megnéztek itt balra, már a földkupacot is felhordták, tehát igazából ott már megcsinálták a töltésnek egy részét. Azért ez nem semmi. És igen, itt el lesz tolva, mert látjátok, hogy nektek jobbra, így a videón keresztül, ott volt egy támfal, tehát az egész ív az át lesz alakítva, tehát nem ilyen ívbe fognak jönni a vonatok, mint ahogy most megyünk, el lesz ez csúsztatva, és most már a képernyő szerinti jobb oldalon fog haladni a 3., illetve a 4. vágány, hiszen innentől a Bartók Béla úttól 4 vágányos lesz ez a
szakasz Kelenföldig, és most fogunk szépen mindjárt leszállni, jövünk be Kelenföld vasútállomásra, felettünk a déli pályaudvarba, déli pályaudvarhoz tartozó vágányok. Úgy érdekes lesz, és alig várjuk már, hogy végre kész legyen ez a projekt. Mindjárt megnézzük, hogy hanyas vágányra jövünk. De szerintem ide a 15-ösre oda szokott érkezni általában Rélcse. Hopp, és kapaszkodni kell, most vészfékeztünk. Nem tudom, mi történt, de... nem semmi volt. Nem tudom, mi történt, de hirtelen ilyen 60 km/h-ról nullára megálltunk egy ilyen 100 méteren belül. Nagyon-nagyon durván vészfékezett. Pont itt a bejáratnál, de nem történt szerencsére, gondolom nagyobb probléma, hiszen akkor nem haladnánk tovább. 2 percet megálltunk, kürtölt egyet és mentünk. És ott van a Kelenföldnek a felvételi épülete. Itt fog megállni, igen, a 15-ös. Hát ő volt a gépünk, egy Siemens Vectron. Nagy kedvencem, egyébként főleg ebben a színvilágban tetszik. De azért kékben is gyönyörű. Ugye a cseheknek, ami van. És hát elég sokat futottam ide előre, hogy le tudjam nektek kapni a indulását. Nézzétek meg, mi ahhoz a szerelvény, és én az utolsóban voltam. Közben pedig itt sétálgatunk a régi felvételi épület mellett, amiből már terveztek múzeumot, meg minden egyéb más, de mégsem történt semmi. Úgyhogy itt korhadozik az idő végezetéig. De hát egyszer majd csak lesz valami, reméljük. Na mindegy, ennyi lett volna már ez a videó, remélem így tetszett ebben a formában, hogy megmutattam fordított helyzetből is, tehát keletitől Kelenföldig, és így többet láthattatok belőle. Ha tetszett, akkor mindenképpen lájkoljátok, valamit írjátok meg a véleményeteket ezzel kapcsolatban a komment szekcióba, és ne felejtsétek el továbbra is feliratkozni a csatornára, hiszen tényleg alig pár 100 valahány feliratkozó hiányzik a 3000-hez, úgyhogy ezt előre megköszönöm, én innen el is búcsúzom, felszállok a kis 19-es kaffocskámra, legyetek jók, találkozunk legközelebb, sziasztok!